Hát először is minden valamire való előadásnál tudni kéne, hogy definiálni kéne a témát, hogy miről beszélünk. Hát meg kéne mondani, mi az az idő. Hát itt mindjárt nehézségbe fogunk ütközni. Aztán egy másik dolog, hogy azért érezzük, hogy van valami iránya az időnek. Ez micsoda, hogy van, miért van iránya az időnek egyáltalán. Aztán utána kis technikai részletekbe megyünk, nem technikai részletekbe, hanem elvi részletekbe, hogy milyen elvi alapokon lehet az időt mérni, tehát az időmérés fizikai alapjai, egyáltalán miért van szükségünk arra, hogy mérjük az időt. Akkor most jönnek a apró technikai részletek, de nem megyünk nagyon mélyre benne. Aztán végül is mit is mutat az óránk, hogyha ránézünk? Hát csak eszembe jut egy volt kollégánk, mondta, hogy aki följött hozzám a csillagdába a szakkörbe, és itt az időről beszéltünk, hogy hát gyerekek, eddig ha ránéztem az órámra, tudtam, hogy hát mit mutat, de most már fogalmam sincs. Hát volt egy ilyen történet, és bennünk is mindenféle dolgok ketyegnek, van valami időérzékünk, hát erről szeretnénk valamit mondani, és hát, hogy egyáltalán jó-e nekünk ez, hogy állítgatjuk az órát, vagy sem. Ez inkább költői kérdés. Nem sok mindent tudunk tenni ellene. Tehát első kérdés, hogy mi is az idő? Aki ismerős a latin nyelvtanban, az tudhatja, hogy mindenféle, nagyon sokféle idő van, a Karcsi már fölkapta a fejét, de aki a görög nyelvtanban is járatos, annak a számára, hát a latin nagyon egyszerű. Tehát még bonyolultabb a görög. Hát a görögöknek kétféle időfogalma is volt, az egyik Kronosznak, a másnak meg Kairosznak nevezték. A Kronosz az volt az, amelyik úgy megy, és egyszer csak elfogy, mint az életünk, tehát nem lehet visszafelé menni benne. Ez egy ilyen bölcs emberként ábrázolták, forgatja az zodiákos kerekét előre. A másik, a Kairosz, az pedig a életünk meghatározott pillanatai, ilyen sorsfordulók, sorsdöntők voltak, amiket hát egy ilyen figurával ábrázoltak. Hol a lábán, hol a hátán szárnyakat rajzoltak, hogy elrepül, gyorsan repül. A elől a homlokán ott lóg a hajtincs, hogy meg tudja ragadni az alkalmat, aki akarja. Hátul viszont kopasz azért, mert ami már elmúlt, azt nem lehet visszahozni, nem lehet megfogni. Tehát egy ilyen dolog. Erre példa, ugye Petőfi nemzeti dalában, hogy itt az idő most vagy soha. Tehát ezek ilyen meghatározott, kiemelt pillanatok az életünk során. Egy pici mitológia, csak nem akarok belemenni, mert nagyon múlik ez az idő, amiről beszélünk. Tehát a Kronosz, a római megfelelő a Szaturnusz, Uránosz és Gája gyermek, ugye Gája a Föld, anya. És hát Kronosz az apját egy sarlóval, ott a kezében a sarló, ugye férfiatlanította, mert hát nem tetszett a Gájának, hogy a gyermekeit elküldi a mélybe, az alvilágba, elüldözte őket. És hát Uránosz lett a trónon. Ő uralkodott jó sokáig, vagy mindenki örömére, viszont Gája megjósolta Kronosznak, hogy ő is úgy fog járni, mint ahogy az apja járt, a saját gyermekei fogják letaszítani a trónjukról, hát ez meg is történt Zeus formájában, csak hát itt megszülettek ezek a gyerekek, csak a felesége, meg Gája, ugye összefogtak, és amikor Rea megszülte Zeust, akkor
kilopták, és felnevelték, és egy követ csomagoltak be, pólyáltak be, és azt eszi itt éppen Kronosz. Hát azt nyelte le, aztán elmúlt az idő, Zeus felnőtt, és megtörtént a trónváltás. Akkor menjünk tovább. Egy kis filozófiai eszmefuttatás. A Simonyi Károly fizika kultúrtörténetében, de Vecseri Gábor fordításában lehet idézeteket olvasni. Hát Szent Ágoston filozofál az időről, hogy hát mi is az idő? Mondja, hogy ha senki nem kérdezi, tudom. Ha kérdik tőlem, és meg akarom magyarázni, nem tudom. Aztán sok egyéb más filozófus is van, és egyik rosszabb, mint a másik, amit olvastam. Gondolkodik tovább. Azt mondja, hogy gyermekfeje, azt tanultuk, és azt tanítjuk, hogy háromféle idő van, a múlt, jelen, jövő. És utána elmélkedik azon, hogy hát hol van az a múlt? Hát igazából nem tudom megfogni, de valahol a fejemben mégiscsak emlékszem valamire, és nem csak én emlékszem, hanem mások is emlékeznek, úgyhogy mégiscsak lehet ebbe valami. De igazából mégse kézzelfogható. Ami kézzelfogható, az most a jelen, itt vagyunk. Jövő, hát ez megint csak a fejemben van, még sehol. Úgyhogy erről elmélkedvén arra a következtetése jut, hogy tisztán és világosan látjuk immár, hogy sem a jövő, sem a múlt nem tényleges valóságok, szorosan véve tehát nem mondhatjuk, hogy háromféle idő van, múlt, jelen, jövő, csak a jelen pillanat az, ami valós. A többi az csak a fejünkben létezik. Tehát a három idő csak a mi felfogásunkban van, máshol nem találhatók, léleknek van emlékezete, a múltakról jelen szemlélete, a jelenről van a jövőre vonatkozó jelen várakozása. És akkor most mit csinálunk? Nem jutottunk nagyon messzire, hát erre jutottunk. És akkor konklúzióként megfogalmazza, hogy nem mondok-e igazat, mikor azt vallom neked, hogy az időt mérni tudom. Mert így van ez, Uram, Istenem. Mérem, de mit mérek, nem tudom. Úgyhogy ezt a fejezetet ezzel a gondolattal le is zárhatjuk. Mérjük az időt, de hogy mit mérünk, azt igazából nem tudjuk. Mindenkivel van valami időfogalom, ugye, hát hogy alakult ki ez, hogy egy kisgyereknek mindig mondják, hogy ötöz már, kelj már föl, gyorsan elkésve az iskolából, lemaradsz a buszra, ez az amaz. Tehát ez egy ilyen, kialakul bennünk valami, de nem tudományos fogalom alakul ki bennünk. Hát akkor nézzük meg, hogy mérjük az időt, hogyan mérjük, mik azok a fizikai alapok, alapelvek. Hát valamilyen folyamat előrehaladásának mértékével és annak a szakaszának a számlálásával. Most elég, hogy ködös dolog ez. Nézzünk konkrétan. Hát mondjuk, itt vannak ezek a rétegek, és akkor ezeket a rétegeket, hát ezek, ami lejjebb van, az régebbi, és itt valamennyi idő eltelt biztos köztük. Ez egy folyamatosan múló időt mutat nekünk. Csak ide kitettem, hogy például itt ez a iridium réteg, amelyik a kréta és a harmad időszakot elválasztja, ugye erre mondják, hogy ez iridium azonnal fönnről jött, a fejünkre pottyant valami, és tehát a földkéregben nincs ott nehéz és lesüllyedt valahova a mélybe, ami a föld felszínen találunk iridiumot, az fölülről jött, az ilyen meteoritokból, és hát ilyen 65 millió évvel ezelőtt a dinoszauruszoknak a kipusztulását ennek tekintik. Tehát akkor valamely folyamatot előadás, hát minél lejjebb mérünk, másunk, annál régebbi múltban nézünk vissza. Pont.
De ez csak egy relatív skálát ad meg nekünk. Nem tudunk abszolút időt mondani. Mégis mondanak a geológusok abszolút időket, hát hogyan? A radioaktív kor meghatározás segítségével. Röviden összefoglalva, bizonyos magok nem stabilak, hanem szép lassan elbomlanak, mármint, hogy nem egyről nincs értelem beszélni, hanem sokról. Annak a darabszáma, amennyi marad, ez szépen exponenciálisan csökken, és különféle radioaktív bombási sorok vannak. Hát itt az uránné van felsorolva, hát az ólom a végtermék, de nem csak az urán van. Időhiányában nem fogom elmagyarázni, hogy mit látunk, de szívesen elmondom, akit érdekel. De itt vannak különféle izotópok, uránizotópok, tehát innen elindul, és valahová lepotyog ide, mindegyiknek megvan, hogy mennyi a jellemző rá, hogy mennyi idő alatt csökken a felére a bomlásra képes atomok száma, és akkor feltételezvén, vagy tudván, hogy mennyi volt a kiinduló atomok száma, meg mennyi most, illetve hát a végtermékek ott vannak, mert nem mentek sehova, tehát ebből meg lehet határozni a kőzeteknek az időtartamát, idejét, az abszolút idejét, és akkor a geológiai időskálát nem csak relatíve, hanem abszolút is fel lehet állítani. Hát akkor nem csak ilyenfajta időnk van, hanem a rövidebb időtartamokat, a életünket periódikus jelenségekkel, periódusok számlálásával mérjük. Milyen fizikai alapjai vannak, milyen elvi alapokkal lehet periódusokat csinálni, számlálni? Hát egyik a gravitációs kölcsönhatás. Egyik megnyilvánulás ugye az inga óra. A másik a bolygók, vagy a hold, tehát az egyes égitestek gravitációs terében keringő más objektumoknak a mozgása, szintén periódikus mozgás, tehát ezt is fel lehet használni, sőt, hát az efemeris idő ezen alapul. Aztán az elektromos kölcsönhatás, az a gravitációtól különböző fizikai jelenség. Hát itt különféle jel alakot látunk, hogy négyszög, háromszög, fűrész, nem tudom, nem is látom, hogy ez itten színusz akar lenni. Hát a színusz szeretjük, mert az olyan szép. Rezgőkör, kvarckristályokkal, atomóra, ezek mind elektromos kölcsönhatáson alakulnak. Egy harmadik, ezektől független dolog a forgás. Hogyha valami forog, akkor tudjuk számolni, hogy hányszor fordult körbe, és nincs közel se a gravitációhoz, se az elektromossághoz. Egy elvileg más dolog. Hát a Föld forgásával számlálják a napjainkat. Szintén egy forgás, ugye a pulzárok, állítólag a pulzárokkal lehet a legpontosabban időt mérni, de persze a pulzárok periódusa is változik, megint hosszú történet, nem mesélem el, de a gravitációs hullámok létét először ilyen pulzárok periódus változásából következtették vissza. Tehát pont annyi változott a periódusa, amennyit gravitációs energia révén a számolások szerint ki kell sugározni. Hát akkor foglaljuk össze, mi mindenünk van. Tehát egyszer időt tudtunk mérni a radioaktív bomlással, ez egy egyirányú és nem periódikus dolog, és különféle, ez ugye gyenge kölcsönhatás, magfizikai kölcsönhatás, és egyéb periódikus jelenségekkel, ami a gravitáció, elektromos forgómozgás. Kérdés. Honnan tudjuk, hogy amiről most ezek periódikusak, ezek szigorúan egymás után ugyanannyi időnként ismétlődnek. Valamivel meg kéne mérni. Mivel?
Nincs mivel. Sehonnan nem tudjuk. Önkényesen azt mondjuk, hogy ezt én periódikusnak tekintem, és legfeljebb azt tudom megmondani, hogy az ilyen, vagy amolyan fizikai elven megvalósított órám szinkronban jár-e. Együtt járnak-e, vagy sem. Ha együtt járnak, akkor meg vagyok nyugodva, vagy mindegyik egyformán ingadozik, vagy mindegyik jó. Tehát ez egy kísérleti probléma, amit, hát elég nehéz probléma. Harmadik kérdéscsoport, az idő iránya. Hát ha most megnézzük ezt a ábrát, hát ez járhat erre is, meg erre is. Visszafelé is ugyanúgy mehet, ugye? Itt, ugye ezek a kis golyók pattognak ide-oda. Ha megfordítom a filmet, ugyanezt látom. Tehát nem tudom elmondani, nem tudom eldönteni, hogy most ilyen irányú a mozgás, vagy emilyen volt, csak megfordították. Tehát a fizikai egyenletekben, newtoni fizikában az idő az egy olyan paraméter, amit számoltok előre is, és hogyha mínusz t-ket írok, akkor ugyanúgy visszafelé is működik, és számolhatok vele. Például meg tudom mondani, hogy aha, ott jön az üstökös, visszafelé számolok, akkor honnan jött, esetleg mikor volt itt legutoljára. Relativitás elméletben sincs iránya az időnek. Kvantummechanikában sincs iránya az időnek. Tehát, amit használunk a fizikában, az időben előre-hátra egyformán működik. Azonban a valódi világunkban van iránya az időnek. Ha valaki ránéz, akkor tehát ha valaki ránéz, akkor látja, hogy ilyen nincsen, a gyertya az úgy ég el szépen, és nem vissza alakul. Hát és akkor megmutatom, hogyan kell banánt készíteni. Meg kell gabonázni egy kicsit. Hát így kell banánt készíteni. Én is kipróbáltam. Működik. No, tehát a valódi világunkban, az életünkben az időnek és a folyamatoknak iránya van. Mi az iránya? Hát a struktúrák egyre rendezetlenebbé válnak, magukra hagyva, ugye. Tehát nem így megy, hogy rendezett lesz, hanem éppen, hogy fordítva. Hát ezt az entrópia fogalmával lehet leírni, ami valamilyen módon a rendezettséget, rendezetlenségét mondja meg a rendszernek. Tehát az, hogy ebbe a terembe az összes levegő molekula abba egy köbdeciméter volt össze lenne zsúfolva, ez egy nagyon valószínűtlen állapota. Ugye, ha magára hagyom, akkor szétterjed az egész terembe,
sokkal valószínűbb állapota. Az a legvalószínűbb állapota, amikor egyenletesen oszlik el. Tehát valahogy így lehet az entrópiát megfogni. Hát akkor ez azt jelenti, hogy az univerzumnak, most az ebben élünk, ugye, az univerzum holnap rendezetlenebb lesz, mint ma, mert az entrópia nő, az egész univerzumban nő. És tegnap rendezettebb volt, mint ma. Tehát tegnap kisebb volt az entrópiája. Tegnap előtt még rendezettebb volt, mint tegnap. És akkor ezt a gondolatot, menetet lehet folytatni. 13,7 milliárd évvel ezelőtt az ősrobbanásban az univerzum egy nagyon alacsony entrópiai állapotban volt. Hogy ezt hogy csinálja és miért, ez egyelőre senki nem tudja. De hát ezt tapasztaljuk. Nem tévesztendő össze, tehát lokálisan, helyileg lehetnek entrópia csökkentő folyamatok. Az, hogy vagyunk, hogy élünk, hogy egyben vagyunk, és nem szóródtak szét a molekuláink, az egy entrópia csökkentő folyamatnak kell lenni, hogy ezt fenntartsuk, ezt az alacsony entrópiájú állapotot. Hát ennek az az ára, hogy a Földről el kell szállítani entrópiát. Hogyan történik ez? Megint sokat lehetne róla beszélni. Tehát a napból kapjuk onnan a sugárzást, ezt az energiát itt megkapjuk, négyzetméterenként, hát a Föld légkörén kívül 1,4 kW ez az energia mennyisége, és hogyha ez az energia mind itt maradna, akkor pillanatokon belül megsülnénk. Tehát amennyit kapunk a naptól, annyit vissza is kell sugározni az űrbe. Csak amit kapunk, meg amit visszasugárzunk, az nem ugyanolyan formában történik, tehát ugyanolyan formában, elektromágneses sugárzás formájában, csak a napból érkező sugárzás egy 6000 Kelvin fokos feketetes sugárzás formájában érkezik, kevesebb, nagy energiájú fotonok formájában, és amit a Föld visszasugároz, egy 300 Kelvin fokos fekete test, kisebb energiái, de sokkal több sugárzás, sokkal több foton formájában, nagyjából 20-szor annyi fotont bocsátunk ki, mint amennyit kapunk, és az energia ezen a 20-szor annyi fotonon sokkal jobban szét tud szóródni. Tehát ez a mechanizmusa annak, hogy a Földön az élet van, fönn tud maradni. Negyedik kérdésünk, miért van szükség az időmérésére? Hát ez egy egyszerű társadalmi szükségszerűség. Egyébként nem lenne rá szükségünk. Minél fejlettebb a társadalom, annál nagyobb igény van rá, és annál jobban rabjai is leszünk az időnek. Hát az idők folyamán ugye, a görög vízóra, vagy egy másik, ez hosszabb időtartamokat is tud mérni, mert itt közben tekeredik, és akkor ez megy föl, ez pedig éppen mutatja az időt az év különböző szakaiban. Középkori szerzetesek ilyen gyertyaórát használtak ott a skála mögött, hogy mennyi égett le belőle, vagy homokóra, és így tovább. Tehát a részletekben nem megyünk. Tehát a hétköznapjainkban az egy napnál rövidebb időt, általános idő lesz, az óra, igen, annál a hosszabb időszakokra pedig a naptárat használjuk, de most a naptárkészítés problémáiban megint nem nagyon megyünk bele, csak egy picit se, hanem akkor mit is mutatnak az óráink. Szögezzük le, hogy alapvetően az életünket az határozza meg, hogy föl kell a nap, lenyugszik a nap, világos van, sötét van, ébren vagyunk, alszunk.
Hát a legegyszerűbb időmérő egy obeliszk, ez Vatikánban ott látszik, tehát az árnyék haladása megmondja nekem az időt. Ezt ide tettem, ez már csak érdekesség miatt, hogy valami érdekesebbet is mondjak, nem mindenki tudja. Mit használunk? Esi mértékegységrendszert. Az esi mértékegységrendszer, az a francia forradalom vívmánya, alapvetően két filozófiai irányzat van, hogy egyik a mértékegység akkor jó, ha mindig kéznél van, mondjuk a láb, a másik meg, hogyha valami természeti állandó. Tehát nem függ az egyéntől, aki ezt használja. És akkor az esi mértékegységrendszer a francia forradalomnak a vívmánya, ami egyrészt ugye egységesítették a mértékeket, a hosszúság lett a, hát nyilván a Párizson átmenő délkör 40 milliomod része, definiálták a tömegegységet, kilogrammot, és hát az idő is ott van még, mint harmadik mennyiség. Ami még a mértékegységreformnak a része, hogy a TIF hatványai szerint rendezték az egységeket. Hát ez a méternél így van, a tömegnél így van, és a francia forradalom az időt is így reformálta meg. A régiek a napot 12 órára, az éjszakát 12 órára osztották, és akkor 60 perc meg ilyenek. De a francia forradalom azt mondta, újított, hogy egy nap az 10 óra legyen, itt van az 5 óra, itt a belső skálán a régi, itt akkor 12 óra van. Tehát itt van 5 óra, minden, tehát egy nap 10 óra, 1 óra 10 perc, 1 perc 10 másodperc. Na most aztán jött a, ez olyan 3-4 évig élt ez a rendszer. Jött a Bourbon restauráció, és a hosszúságot azt meg lehet érteni, a tömeget meg lehet érteni, de az időt azt nem lehet másként, csak úgy, ahogy belénk rögződött, olyan pici gyerekkorban, ahogy nekünk mondták. Tehát ez egy nagyon nehéz és bonyolult fogalom a fejünkben. Úgyhogy az idő teljes káosz. Ugye 1 óra 60 perc, 1 perc 60 másodperc, de a másodperc törtéseit már tízes számrendszerben osztjuk. A napnak a többszörösei a hét, meg a hónap, meg a mindenfélék év. Tehát itt mindenfélék, itt összegyűjtöttünk egy táblázatban, hogy mi minden van. Tehát az idő az egy totál káosz. Hát akkor milyen időt is mutatnak az óráink? Hát a napóra mindig az aktuális helyi időt mutatja, hogy süt a nap. Ott mutatja. Ezt az óránkat nézve a delelés időpontja, amit a napóra mutat Budapesten, az ugye 11 óra 27 perc és 11 óra 58 perc között változik, tehát durván ilyen fél órát lötyög ide-oda. Tehát nem mindig ugyanakkor van dél, mint amit a nap szerint, mint amit az óránk mutat. Mit mutat a karóra? Most idézi el, mert ugye értjük, mire van szó. Hát ez egy fiktív ekvatoriális középnap idejét mutatja. Ez nagyon jól hangzik. A kettő közötti különbség az minden nap más és más, és hát ez az analemma görbe, ez egy napóra, egy ilyen gnómon, egy oszlop, és ennek a végpontja mondjuk déli 12 óra, amikor ez az órám déli 12 órát mutat, lefényképezem, hogy hol van, vagy megjelölöm, hogy hol van az árnyéknak a vége, akkor egy ilyen 8-as, vagy végtelen, vagy nem tudom milyen alakú görbét kapunk, ezt hívják úgy, hogy analemma. És akkor azt mondtuk, hogy ez így, ilyen fél órát változik.
Ez pedig ugye télen alacsonyabb van a nap, hosszabb az árnyék, nyáron magasabban van, rövidebb az árnyék. Hát én most idehoztam ezt a sok mindent, hogy megmutassam. Mi az, hogy fiktív ekvatoriális középnap? Hát a Föld ott kering a nap körül. És közben forog a tengelye körül. Akkor felállítom a botot, ott van a napóra, azt mondom, itt van dél, azt akkor emulik egy nap, a Föld körbefordul, megint ott van a nap, ott van dél. Ja. Tényleg egyszer fordult körbe, körbefordult a Föld a tengelye körül? Nem egészen. Mert közben odébb is haladt a pályáján. Tehát már 4 perccel korábban megtörtént egy fordulat, durván, csak még utána kell fordulni, ugye ebbe az irányba kering a Föld, és ilyen irányba forog, tehát még 4 percet utána kell fordulni. Könnyű kiszámolni, mert hát az év hossza 365 nap durván, és 360 fokra osztjuk a kört, tehát egy napra durván egy fok jut. Na, ez még nem jelent semmi problémát. A probléma ott van, hogy igazából nem körpályán kering a Föld, hanem ellipszis pályán. És amikor közelebb vagyunk a naphoz, akkor kicsit gyorsabban megyünk, amikor távolabb meg, akkor kicsit lassabban. Tehát itt többet kell utána fordulni, itt kevesebbet kell utána fordulni. Ez okozza ezt a lötyögést. Hát akkor csináljunk egy fiktív napot. Ugye a nap nem más, mint a Föld mozgásának a tükörképe jelen esetben. Tehát a Föld, legyen olyan a Föld, hogy körpályán egyenlő sebességgel halad körbe, és akkor erre korrigáljuk a dolgokat. Jó. Hát majdnem jó, de még mindig nem jó. Mi a nem jó? Hát az a nem jó, hogy a Föld ugye ebben a síkban kering a nap körül, de a Föld tengelye az nem merőlegesen áll, hanem 23,5 fokos szöget zár be. Hogyha a Föld tengelye pont merőlegesen áll, akkor semmi gond, a nap mindig az egyenlő fölött járna körbe, egyenlő sebességgel, de a mi egyenlítőnk az ilyen szöget zár be, és erre a síkra levetítve a földpálya, más szóval ekliptika síkját, ez egy, a körpályából egy ellipszis lesz. Úgyhogy megint elromlott az egyenletes sebességem. Tehát amikor az egyenlítő síkjára levetítettem, és azon tekintem egyenletes sebességgel körbejárni a napot, hát ez lesz a fiktív ekvatoriális középnap. Hát akkor ezt úgy nagyjából megbeszéltük. Na de a Föld miközben kering a nap körül, a tengelye megtartja ezt a szöget, tehát akkor a nap hol az északi, tehát hol magasan jár, nyáron, nálunk nyáron ugye magasan, télen alacsonyan jár. És ez mit jelent? Hogy ez a sík, ahol éppen jár, hát nyáron hosszabb a nappali ív, mint az éjszakai. Télen meg rövid a nappali ív, és hosszabb a éjszakai. Tehát a napok hossza ingadozik. A régiek nem törődtek vele, míg a középkorban is. A nappali napot 12 órára, az éjszakát is 12 órára osztották, csak télen nem ugyan hosszú volt egy óra, mint nyáron. Hát itt ezt már mind elmondtam, itt látszik, hogyha ugyanabban az időpillanatban lefényképezzük a nap helyzetét egy éven keresztül, akkor ezt az analemmagörgőt kapjuk. Itt látjuk ezt. És a másik, amit elkezdtem mondani, hogy
Hát Ferdinál a föld tengelye, ez azt jelenti, hogy ott van a puska, hogy mit jelent. Ugye a zöld a napnyugta, a vörös a napkelte, és ez a sárga pedig a napnak a hosszát, a nappalnak a hosszát akarja mutatni. Tehát a nappalnak a hossza változik, több órát is változik. Hát, hogyha én valahol Szudánban vagyok, Szudán közepén, Afrikában, akkor ez a változás olyan 2 óra. A Kairó, Afrika teteje, ott ez már 4 órára fölmegy. Hát Fehérváron ez már jóval több. És hogyha elmegyünk föl valahová, ugye a sark, majdnem a sarkkörig, akkor ez már akár 20 óra. És hogyha följebb mentem a sarkkörre, akkor már ugye vannak olyan napok, amik egyáltalán le se nyugszik. Tehát több mint 24 óra. Hát ez még jelent nekünk problémát. Tehát itt mondottam, ezt már mind elmondtam, ugye, hogy 12 óra a nappal, 12 óra az éjjel, és még a középkori Magyarországon sem nagyon foglalkoztak akkor még, hogy most hány óra akkor is írták alá azt a szerződést vagy törvényt, csak hogy mikor volt, melyik nap. Aztán történt valami. Ipari forradalom. És akkor az embereknek iparkodni kellett, dolgozni, menni, tehát szinkronizálni kellett az emberek munkavégzését, tevékenységét. 1860-ig az USA-ban több mint 300 helyi idő működött, tehát minden város a saját helyi időiben dolgozott. Azonban egyszer csak kiépítették a vasutat, és a vasúton rövid idő alatt nagy távolságot meg lehetett tenni. Hát ez problémát okozott a menetrendek összehangolásában, főleg ha csak egy vágány van, akkor innen jön, az másik onnan jön, ez ilyen idő szerint olyan. Úgyhogy volt néhány nagyon csúnya vonatbaleset, összeütköztek a vonatok. Hát itt 60 halott, 49 halott, 92 halott, úgyhogy ezt orvosolni kellett, tehát ez nem mehet így tovább. És ekkor nemzetközi Meridian konferenciát Washingtonban összehívták, és akkor felosztották a világot 24 darab időzórát, tehát óránkénti sávokat hoztak létre, 15 fokonként. És akkor kialakult ez a általunk is ismert és használt időzóna rendszer. Hát akkor ebből kiemeljük itt Magyarországot. Mi hova tartozunk? Hát itt van a Greenwich, itt van 1 óra széles valami, a 15 foknál van a következő zónának a közepe. Hát mi a középtől éppen egy picit jobbra helyezkedünk el. És hát nézzük meg, azért egész Európa azonos időzónát használ, még a spanyolok is, és itt már több mint 2 óra eltérés van a Spanyolország és a jobb széle között. Tehát itt még vígan alszanak, vagy legalábbis nagyon sötét van, még 2 óra, itt már süt a nap. Magyarországon mi a helyzet? Hát hogyha két szélét nézem, hát Szent Gotthárdot nézhettem volna, picit van odébb, de legyen egy magasságban. Hát Sopron és Fehérgyarmat között 25 perc, tehát majdnem fél óra különbségünk van. Tehát itt már süt a nap, itt még sötét van, mert 25 fok, 25 perc az még, ugye szürkület, az nagyjából 20-25 perc. Tehát nálunk ez a helyzet. Ugye ezt most azért teszem ide, az újságban mindig lehet olvasni. A tegnapi újságban is benne volt megint ez a
az órás mizéria, hogy most állítunk, nem állítunk, utoljára állítunk-e, de ez előadás, ez nem volt nem. Nem tudom miért, de elküldtem Ázi Péternek. No. Hát akkor következő kérdés, hogy hogyan érzékeljük az időt, mi ketyeg bennünk. Hát ehhez, ezt szerettem volna itt élőben megmutatni, de nem sikerült összehozni a vegyszereket. Három lötyöt kell összeönteni, és akkor ez így elkezd oszcillálni. Hát itt ez a három dolog, hát jód vegyületről van szó igazából, meg keményítőt kell hozzáadni, és akkor a keményítő mutatja a jódnak a megjelenését, attól lesz kék. És akkor ez a reakció, ez egy olyan jó negyed órán keresztül szépen folytatódik, hát addig, amíg tehát történik valamilyen reakció, annak a végtermékét egy másik reakció felhasználja, ami visszatermel valamennyit, és akkor ez ide-oda oszcillál. Ez csak ugye itt látványos, mert a színe változik, meg lehet mutatni. De sok más reakció is van, ami nem jár színváltozásra, nem is veszem észre, nem is tudom, hogy van. De van. Akit érdekel, itt van róla bővebben. Tehát akkor el lehet képzelni, hogy nem csak háromféle vegyület van bennünk, hanem sokkal több. Azért bennünk is előfordulnak olyan reakciók, amelyek óraként működnek. Hát néhány nagyon egyszerű dolog, ugye a szívdobogás, lélegzés. Némileg lehet szabályozni, de azért akkor is lélegzünk, amikor alszunk, tehát ez egy szervezetünkben levő periódikus dolog. Hát az ébrenlét alvás ciklusai megint. Elámosodunk, fölébredünk. Ugyanúgy a vérnyomás, a vércukorszint, az is ingadozik a nap folyamán, még akkor is, hogyha nyugalomban vagyunk, nem csinálunk semmit. Tesztoszteron szint is állítólag, ami két órás ciklusokban ingadozik az ember szervezetében. Még további órák, amik kiderültek. Máj. Májban is valami történik. Hasnyálmirigy. Vese. Zsírszövet is. Ezeket az órákat meg valahogyan szinkronizálni kell. Hát ez a mester óra, az pedig az agyunkban van. De az agyunkban levő mester órát is szinkronizálni kell valamihez. Ha felbomlik a koordinált együttműködés, a szinkronizáció, akkor különféle betegségek alakulhatnak ki. De vannak hosszabb periódusok is az ember szervezetében, és más állatok szervezetében is vannak. Nyulak szaporábbak, a halak egyszerívnak, ilyenek. Hát keresték, kutatták, hogy olyan mi az, ami szabályozza a belső óráinkat. Ez az első óragénnek nevezett tett gént, azt 84-ben találták meg a gyümölcslégyben. Azóta baktériumoktól kezdve, egysejtőektől kezdve az emberig tucatnyi óragént találtak, különféle nevekkel is illetik. Megfigyelték, kimutatták, hogy ezek az
egyhejtőek még napkelte előtt felkészítik magukat arra, hogy hamarosan lehet kezdeni a fotoszintézist. Tehát előre tudják, hogy jönni fog, ha jönni kell. Tehát belülről van benne valami, ami ketyeg, és tudja, hogy majd jön. Tehát várja. Várja már a napfényt. Kísérleti alany, gyümölcs légy, egér, ember. Hát a májunk cukrot, zsírt, bocsát a véráramba. A cukor kell, hogy legyen megfelelő mennyiségű, mert hogyha nincsen, akkor bekómál az ember. De hogyha meg túl sok van, az is baj. Hát azt megfékezi a hasnyálmirigy, ugye, inzulin. Zsírszövet. Szintén az ember van, amikor nyugalomban van, van, amikor dolgozik, több energiára van szükség. Vese. Itt is van valami óragén-szerűség, amelyik szabályozza a nátrium-kálium-klór háztartást, ami a vérnyomásra van például kihatással, és mint mondottam, a vérnyomás is akkor is ingadozik, ha az ember nem csinál semmit, csak egy helyben van. Hát a szívünk azon kívül, hogy dobog, még ezen kívül más fajta időzítés is van benne. Hajnalban, ha-ha-ha hajnal előtt, ébreszti magát, és felkészíti a szívet arra, hogy nem sokára fel fog kelni az illető, és több energiára lesz szüksége. Tehát van valamilyen folyamat, itt is egy óragén, és állítólag nem véletlen az, hogy az infarktusok jó része az a hajnali időszakban következik be. Nem tudom, hogy igaz-e, ezt olvastam, utána kell szakembertől érdeklődni. Tehát az egyes szervek kölcsönösen befolyásolják és szabályozzák egymás működését, és nem mindegy azt, hogy mit teszünk, de az sem mindegy, hogy mikor. Hát a továbbiakban minket a mesteróra érdekel. Hú, de múlik az idő. Megint. Hát ugye cirkádiennek nevezik, mert az, hogy cirka körülbelül, a diem pedig a latin, az is latin, ugye a napot jelenti. Hát körülbelül egy ilyen 24 órás periódusú óra, és ezt az óránkat a napfény, a napi fényváltozás szinkronizálja. Tehát van ilyen molekuláris órák vannak a szervezetünkben és a sejtekben. Ez minden élőlényben nagyjából azonos. Hát itt a gyümölcslégy is, itt az egér. Tehát a fény hatására valamilyen molekulák elpusztulnak, majd újra termelődnek a sötétben. És így oszcillál a mennyisége. Hát ezt külön a melatonin szokták kiemelni, hogy ez az, amelyik az alvást segíti, illetve ha nincs, akkor nem tudunk rendesen aludni. Azon kívül még egyéb hatásai is vannak. Tehát ez a mesteróra, ami itt a fejünkben van, ez is tudja, hogy 24 óránként kell ketyegni. Na most, hogyha nagyon tervezik, hogy elmegyünk a Marsra, Marson, hát egy fél órával hosszabb a tengelyforgása a Marsnak, tehát nem lesz 24 órás a órája az embereknek. Tehát, hogy ez milyen problémát okoz, vagy okoz-e ezzel, még senki nem foglalkozott, vagy legalábbis tudomásom szerint nem. De azért nem olyan vészes a helyzet. Minden esetre egy konferencián hallottam, hogy ugye, amikor ott volt a Spirit, meg az Opportunity, és mindegyikhez volt egy-egy csapat, amelyik azt ott kezelte, és ezek az emberek marsi időben éltek, mert a szondát kellett kezelni és felügyelni,
és azt mondták, hogy ez volt a legmegterhelőbb számukra, hogy nem 24 óránként volt, hanem minden nap eltolódott az idejük. Na most mutációk vannak. A ciánbaktériumoknál találtak olyat, hogy hát 20, meg olyat, ami 30 óra ciklussal dolgozott, viszont normál esetben a 24 órások jobban szaporodtak, mint a mutánsok. De amikor mesterséges módon a megvilágítást, világos, sötét ciklust 22 órásra állítottak, akkor azok szaporodtak jobban, akiknek a belső órája 22 órás volt. Tehát van egy ilyen valami mutáció, ami adaptációt tesz lehetővé, de nem mindenki lesz alkalmas. Ugye, aki a gyorsabban jár az órája, a lassabb, még nagyobb nehézségei vannak. A gyümölcslégy azért jó, mert ugyanúgy viselkedik, mint az ember, kell neki aludni, és hogyha nem engedik aludni, akkor elpusztul. Ugyanolyan óragénye van az egér, de az a különbség, hogy nem nappali, hanem éjjeli, éjjel aktív nap, egyébként ugyanúgy működik benne az óra. Na most Németországban történt egy 40 napig tartó kísérlet. Első héten, hát így egy mesterséges barlangszerűség volt, de az illető, aki ott van az ágyon, egy egyetemista, azt hiszem az volt, kapcsolata volt a külvilággal, tudta, hogy mikor van reggel, mikor van este, mikor van nappal, éjjel, és akkor itt van szépen, hát ez este 8 órakor lefeküdt, nem, akkor kelt, a kék a nappali, tehát reggel 8 órakor kelt, és éjfélkor, itt a vége, éjfélkor feküdt le. Egy hétig ezt csinálták, és akkor rázárták az ajtót, és minden kapcsolatot, tehát se zaj, se fény, semmi nem éltett be, magára hagyták. Hogy viselkedik a belső órája? Hát egy kis zavar után egyszer csak az derült ki, hogy kezd eltolódni a belső órája. Hát a belső óra periódusa hosszabbá vált, olyan 25 és 25,4 órás periódusokkal kezdett ott abban a zárt bunkerban, barlangban, hát laboratóriumban élni. És ugye 3 hét után ismét kapcsolatot teremtett a világgal, és rövid idő alatt szinkronizálódott az órája ismét a külső 24 órához. Hát csak egy nappal később megint reggel 8-kor kelt, éjfélkor feküdt. Szója. A 70-es évek legelején, tehát 70-71 körül Magyarországon is végeztek ilyen kísérletet, barlangászok mentek le, és ugyanez az eredmény jött ki, hogy 26 óra körüli betolódott föl a napi periódus. Ja. Függheted össze azzal, hogy korábban esettek gyorsabban körülöttek föl? Nem, mert gyorsabban fogok, most ehhez lassabban kéne forogni. Tehát ez... Akkor franc tudja. Igen, pontosan így. Hát, hogy aztán keresték, hogy hol van ez az emberben, ugye hol van ez. Hát a szemidegek itt hátul kereszteződnek, a fölött van egy kis góc, ott az a sárga valami, ott van, minden belenagyítunk, azok a sárgák. Itt vannak ilyen kis idegcsomók, körülbelül olyan 10 000 idegsebből álló gócok, amelyek megtalálták, hogy melyek szinkronizálják a mi óránkat. De ez a felelős a belső óránként. Tehát ez egy önszabályzó ciklus, van egy génkészlet, bekapcsol egy másikat, kimegy, visszajön, kikapcsolja az elsőt, tehát ilyen ciklus. Tehát tulajdonképpen az a konklúzió, hogy minden szövetünkben van valami, ami óraként funkcionál, csomó
önszabályzó reakció. Sőt, a sejtek is, sejt szinten is vannak, mondjuk, hogy nappali meg éjszakai ciklusok, ami szabályozza az anyagcserét. Tehát nem csak mi alszunk, hanem a sejtjeink is. És különféle gének, hát itt különféle gének aktivitása van egy nap folyamán, van ekkor aktív, ekkor nem, másik akkor aktív, de ezek is periódikus aktivitást mutatnak, ugye itt vannak a napok, itt pedig különféle gének. Hát egerek. Egerekben szaporák, és lehet a géneket mutálni. Hát itt van egy normál egér. Itt a fekete az aktív rész, azt akkor nappal alszik, azt akkor éjjel megint rágja, amit nem kellene. Ez a normál egér, és hát van ilyen természetes eltoldás, ahogy a nappalok hossza is változik. Itt pedig egy mutáció után teljesen összezavarodott az egérnek a belső órája. Felborul az óra, anyagcsere problémák alakulnak ki. Tehát felhalmozódnak zsírszövetek, ahol nem kellnek, nem tudott úgy futni a ketrezbe, kifáradt. Hát itt a csak úgy elrettentésként, tehát bonyolult dolgok, nem olyan egyszerű, szép dolog, mint a fizika. Hát keresjük, hogy a génnek melyik szakaszai, vagy a kromoszomák melyik szakaszai, melyik gének miért felelősek. És akkor itt most ráhagyjuk a további kutatást a szakemberekre. Akkor a fény sötét oldala. Hát az élővilág fejlődése során eddig éjjel sötét volt, nappal meg világos. Amióta van világítás, egyre világosabb lesz a világ éjjel is. Folyamatos világosságban élünk, meg nem csak mi, hanem mondjuk a vadon élő állatok, növények. Los Angelesben 94-ben egy földrengés miatt kimaradt a áramellátás, és akkor a segélyhívót, egy csomó segélyhívás érkezett, hogy valami nagyon vészósó fehér felhőket látnak az égen, akkor látták életükben először a tejutat. Hát ilyen környezetben nem lehet látni a tejutat, ugye? 2003-ban volt egy Kanadában egy nagy áramkimaradás, és akkor ott az egyik háznak a tulajdonosa gyorsan csinált, hogy ott van. Milyen is az ég, hogyha sötét van. Tehát ezt a mesterórát a szemünkbe jövő fény és a fényesség, sötétség ciklikus változása szinkronizálja. A kék fény az segít fönt maradni, az jobban bontja a melatonint, emeli a figyelmet, az, ha napközben ilyen van, az jó, de egyre inkább áttérünk a késő esti számítógép használata, meg a mobil, meg mindenféle, és nem is nekünk már mindegy. De főleg a gyerekekről van szó, fiatalokról van szó, akiknek még most alakul a szervezetük. Tehát a LED világításban az a baj, hogy ugye kék fénnyel gerjesztik azt a festékport, ami ezt a fehér fényt adja nekünk ide. A szemünk érzékenysége viszont körülbelül ilyesmi, tehát ezt nem látjuk hangsúlyosan. De bejut a szemünkbe, szervezetünkbe, és hat. Csak éppen nem érzékeljük. Hát ez egy olyan kutatás, ahol megnézték, hogy itt van az évek, hogy ki hány éves, mennyit alszik munkanapokon, és hétvégén a kék. Hát látszik, hogy hát az egész kisgyerekek azok még ott ágyba parancsolják őket.
De pont itt a tinédzser korszakban itt igen nagy az alvás deficit. Tehát sok óra, 3 óra, 2-3 óra hiányzik. Aztán, mire az ember elmegy nyugdíjba, és nincs kiszolgáltatva a hétköznapi robotnak, akkor visszatér megint a, hogy mondjam, a normális dologba. Itt pedig van egy távlat, hogy kinek hány éves korában hány órát kellene aludni. Hát ez azért egy kicsit aggasztó. Tehát azt jelenti, hogy az emberek többsége az egy alvás hiánnyal küzd. Tehát nincs, nem a legoptimálisabb teljesítményt tudja nyújtani. Ha jól emlékszem, valami 40%-ot hallottam, borzasztó nagy számot, hogy ennyi alvászavarral küzdő embertársunk van. Altatóval alszanak, és vekkerrel ébrednek. Tehát nem a szervezet normál szükséglete, igényei szerint, hanem külső kényszer hatására. Állítólag, ezt csak olvastam, hallottam, tehát a több műszakban dolgozók korábban öregszenek, mert folyton váltogatni kell a időket. Éjjel kell dolgozni, amikor egyébként érti mindenki. Pilóták, kórházi orvosok, nővérek. Úgyhogy nem jó kórházba kerülni, azt úgy mindenki el tudja képzelni, de aki már volt, az tapasztalhatta is. Kórház egy zajos, mozgalmas, fényszennyezett, minden, nem lehet aludni, és mire az ember elaludna, akkor hajnali 6 órakor, vagy még korábban hozzák a reggelit, hogy akkor itt a reggel. Tehát a folyamatos világítás felborítja a természetes belső ciklusainkat, és ráadásul ugye ezt itt mondtam, hogy a nappalok hossza függ, de azt is mondtam, hogy vannak ilyen genetikai mutációk, vannak akinek hosszabb, vannak akinek rövidebb ciklusa megfelelő. Hát végeztek egy ilyen kísérletet, hogy 4 órát, 6 órát, 8 órát alhattak. És akkor hány napon keresztül nem volt nekik szabad többet aludni, mint amennyit kellett volna. Tehát 4 óra az ágyban, ez 6 óra, ez 8 óra. Akik keveset aludtak, szépen lassan, fokozatosan a teljesítménye romlott. Hát a 6 órásoké nagyjából maradt, és akik 8 órán tudtak aludni, azok tudták követni az új dolgokat. Úgyhogy itt nemrégiben a hírlapban is volt erről már egy cikk, hogy nem jó a 8 óra iskola kezdés. Hát ez egy társadalmi nyomás igazából. A szülőnek el kell menni, gyereket is föl kell kelteni. Úgyhogy alvási demokráciára van szükség, mondta egyik amerikai orvos. Hát nem vagyunk egyformák. Mindenkinek más a súlya, a testmagassága, a hajaszíne, ujjlenyomata, és így tovább. Hasonlóképpen az alvás igény is egyéni. Tehát hagyni kellene, hogy a saját testünk alvás igénye érvényesüljön, és ne a külső kényszer. Egy statisztika arról, ez kronotípusnak mondják, ki mikor fekszik le. Hát vannak, akik korán lefekszenek, a legtöbben valamikor nem tudom milyen időben, és vannak, akik egész későn fekszenek le. Ugye ezeket ilyen pacsirta típusoknak hívják, ezt meg éjjeli baglyoknak. Hát én ide tartozom ebbe a társaságba. A tinédzserek közé azt akartam mondani. Igen. Igen, a tinédzserek közé. Na, nem mondom.
Hát olyan 40 ezer évvel ezelőtt elindultak a migránsok, és hát néhány ezer év alatt a neandervölgyieket kiszorították, és akkor most ide, megint ide tettem. Honnan indultak? Innen Afrika közepéből, hát az itt az egyenlítő, ugye. Itt minden nap-napi egyenlőség van. 12 óra éjjel, 12 óra nappal lehet aludni, és nincs villany. 40 ezer éve, 60 ezer, 100 ezer évvel ezelőtt, akkor nem volt neki. Azt akkor elindultak fölfelé, hát itt Egyiptomba azért tettem ide Kairót, itt már azért 4 óra változás van a nappal és a leghosszabb meg a legrövidebb nappal között, világos között, de hát ahhoz még hozzá lehet szokni, és akkor most már egész magasra is följutottak, de mint mondottam, megint vannak a Guineainkben szórások, hát nyilván azok, akik jobban bírták ezt, azok jutottak északabbra, akik nem. Idő van, tehát itt tízezer évekről van szó. Tehát nem egyik napról a másikra. Tehát alacsony szélességeken alakultunk ki, 40 ezer év alatt volt, aki jobban hozzá tudott szokni, aki meg nem, az meg nem oda ment. Ugye most azt mondják, hogy a Svédország befogadja ezeket a szerencsétlen embereket, de ott meg egészen más az idő, mármint a világos korszakmérítés, és nem is érzik jól magukat. Nem bírják. Fizikailag, tehát biológiailag sem bírják. Tehát nem olyan egyszerű az, hogy csak a menjek ide, menjek oda. Hát az ipari forradalom alapvető változásokat hozott, szinkronizálni kellett az embereket, munkaidő van, három műszak, iparkodni, elektromosság, világítás még nagyobb, internet, mobil használat pedig egy dráma fordulatot jelent, amikor mindenkinek ott van a ágyába is, ágya mellett, éjjel is, bármikor csöröghet és bármikor mathathat rajta. Ezeknek a hosszú távú hatásai az élővilágon nem ismertek. Nem csak ránk, emberekre, de láttuk azt a állandó világosságot a vadon élő állatokra sem ismert. Jó-e nekünk az óraállítgatás? Hát sok minden köszönhetünk Benjamin Franklinnak, például ő mondta azt, hogy akkor az ott a negatív töltés, és mi a pozitív töltés, és emiatt az áramirány az fordított, mint amerre a töltések mozognak. És ő neki az ötlete volt az, hogy mikor Franciaországban volt a új ifjú amerikai államnak a nagykövete vagy konzulja, hát hogyha átállítanánk az óránkat, akkor nem kéne annyi gázlángot égetni, gázt égetni, lehetne spórolni. Tehát az óra átállításnak az ötlete Franklin nevéhez fűződik, amit jóval később, 16-ban az USA-ban alkalmaztak először, de ez egy oldalon gazdasági szempontokat vesz figyelembe, és nem az emberi igényeket, meg a egyéb. Azt, hogy a tején mikor eszik, vagy mikor fejik meg, akkor adja a tejet, amikor adja, és nem máskor. Tehát nem úgy van az, hogy majd csak átállítom az órát. Tehát, tessék? Átállítjuk a tehenet. Megcsavarjuk a farkát. Tehát ez a módszer, amit itt csinálunk, ez egyértelműen csak a gazdasági szempontokat veszi figyelembe, és más nem. A Házi Péter cikkei nincs itt, úgyhogy még szerettem volna, hogyha itt lett volna, és hallottam volna, amit tetszettünk össze. Ő nem szereti, hogyha hasukra, hát akkor keljen föl. De hogyha az ember mondjuk 3 órakor fekszik le, és 6 órakor már föl kell a nap, akkor az embernek más az alvás igénye, ugye? Ugorjunk időzónát, állítjuk vasárnap,
aztán állítjuk, ez lett az utolsó, vagy nem az utolsó, most mindenféle van. Valamilyen időzónában csak kell lennünk, majdnem mindegy. A Hankusz Kálmán, dunaivarosi fotós, Indiában jár, és onnan küld a tudósításokat, és például ilyet mond. Órája senkinek sincs, nem is rohannak sehova, bámulatos az a nyugalom, ami körüllengi őket. Emberek szikárak, napban nyitottak és egészségesek. Köszönöm szépen! Figyelmet! Hát csak 10 perccel mentem túl, mert 10 perccel később is kezdtük, tehát ahhoz képest, úgyhogy igyekeztem, és sok mindentől visszafogtam magam. Ezeket se kezdtem el mutogatni. Hogyha valakinek van kérdése, akkor... Hozom a mikrofont, aki akkor... kérdése van, hogy a kérdés is hallják. Én írtam neked egy levelet. Már sokszor. Igen. Mikor? Mert amikor mondtam a fiamnak, hogy a Hudoba Gyuri tart előadást az időről, és felolvastam neki, amit írtál, és azt kérdezte, hogy és arra is vár választ, hogy miért van belőle kevés. Erre nem válaszoltál. Van-e erre valami válaszod, mert szerintem neked mindenre van valami. Igen. Úgyhogy akkor ez, várjuk. Mint megbeszéltük, ugye a idő pénz. És a pénz nem számít, az a legkevesebb. Kinek vigyem a mikrofont, jelentkezik? Tepi. Magamat azért nem mutatom a kamerán. Alvásod zavar ellen, amiben én magam is szenvedek, egy kiváló megoldás. Most például úgy jöttem ide, hogy a kocsiban, amivel hip-hop átugrottam, bepakoltam a távcsövet. Úgyhogy én úgy oldom meg az alvás zavaromat, hogy úgymond csillagászati megfigyeléseket végzett, tervszerűen persze, és ezáltal nincsen alvás zavarom, mert hát ugye kint töltöm az éjszakát, azt az 1-2 órát meg hát utána majd valamikor elalszom, hogy úgyis csak annyit aludnék. Ez csak olyan vicc akart lenni. Akkor erre csak annyit tudok mondani, amit a alvászavarról volt szó rádióban, és az egyik orvos mondta, hogy a paciensének azt szokta javasolni, hogy ha nem tud aludni a dél, akkor keljen föl és vasaljon. Azon nem zavar senkit, csöndes elfoglaltság, és legalább hasznos is. Mihály, jegyzeteltél? Jegyzeteltem. Mikrofon. Van egy barátom, akivel levelezünk, Kanadában él, Toronto környékén. A városon kívül van neki egy ilyen farmháza vagy valami, nem csak neki, mások is kiköltöztek oda, és az a baja, hogy mostanában, utóbbi 1-2 évben, fölállítottak ilyen szélvatókat oda a farm közelébe. Ugye nálunk Magyarországon a szabvány azt mondja, hogy bármilyen lakott településtől 12 kilométer a minimális távolság, ahol föl lehet állítani ilyet. Ilyen hely Magyarországon nincs, ahol föl lehetne állítani ilyen szélvatókat, de nem ebben akartam beszélni, hanem arról, hogy azt mondja, hogy ez valami infrahangot suhog, és ez az infrahang alvászavarokat okoz. Ezt vizsgálták is orvosok, nem szélvatókkal, hanem más helyeken, olyan ilyen motor, tulajdonképpen repülőgép hajtóműben méréseknél vizsgálták, és hosszú távú hatása van, káros hatása. Hosszú távú káros hatása. Úgyhogy elkövettek mindent, aláírásgyűjtéstől kezdve mindent, hogy ne legyen,
de hát az ipari lobby elég erős ahhoz, hogy mégiscsak felállították ezeket. Igen, az érben is lerakódásokat okoz, de küldök neked linket, hogyha ez érdekel. Köszönöm. Igen, egész súlyos dolgokat mondtak. Nagyon súlyos dolgokat. A gyerekek nem tudnak figyelni, tehát iskolában nem tudnak teljesíteni, hogyha elköltöztették a gyerekeket máshol, meg ilyenek. Igen. Tehát nem csak a fény, hanem mindenféle egyéb hullám. Van még további hozzászólás, kérdés, igen. Köszönöm szépen, nagyon érdekes előadás volt, de mint fizikus én vártam volna ilyen fizikai dolgokat is, úgyhogy most lehet, hogy megharagszik rám a hallgatóság is, de én most inkább áteveznék kicsit a fizika területére. Ugye beszéltél az atomórákról, egyebekről, hogy ugye Einstein azt mondja, hogy az idő az, ami ugye változik, amit ugye szent és sérthetetlennek tekintettek, és hogy lassulhat is ez az idő, ahogy közeledünk a fénysebesség felé mondjuk egy mozgó tárgya, hogy ezt hogy tudjuk mi elképzelni egyszerű halandók, hogy megértsük. Ugye volt olyan kísérlet is, hogy repülőgépeket egymással szembe röptettek a föld körül, és akkor atomórával mérték, hogy, és akkor tényleg volt időkülönbség, tehát hogy relativisztikus ez az idő, hogy ezt hogy kell érteni. Tehát az Iker paradoxon az egy érdekes dolog, de elég nehéz felfogni épp észre. Jó. Ja, lenne tábla. Igen. És a gravitáció hatására időváltozás. Persze. Azzal mi van? Csak azért teszem hozzá, hogy jobb lenne együtt tárgyalni. Ezt a kérdést én is fel akartam tenni, amit az úr komolyan, mert én is arra számítottam inkább, de hát így is nagyon érdekes előadás volt, de hogyha ezt még megválaszolod, akkor sokkal jobb lesz. Hát most, hogyha lenne itt nekem táblám, falra, mondok valamit, hát egy, ezt az Iker paradoxont így azért nem szeretem, mert ez a speciális relativitás elméletről szól, és az azt mondja meg, hogy inercia rendszerekben, mit jelent inercia rendszer, egyik inercia rendszer, a másik ehhez képest talán egyenesen egyenletes mozgással mozog. De hogyha én most elküldöm erre, meg erre, az már nem inercia rendszer, ezt már fel kellett gyorsítani. Jó? Tehát ez más. A kulcs probléma az, hogy akkor beszéljünk, hát Michelson interferométer kísérlete. Ugye tudjuk, hogy a Föld 30 km másodperces sebessége kering a nap körül, és ha most itt megint egy hullámegyetet föl kéne írni, és hogyha elvégezzük a Galilei transformációt, tehát hogy megyünk ilyen sebességgel és elérjük, akkor kapunk két dolgot. Az egyik dolog az, hogy megváltozik a mért hullámnak a frekvenciája, vagy hullámhossza, ugye ez a Doppler effektus. Hangnál ismerős, fénynél is látjuk, tapasztaljuk. És még egy effektus is van, hogy megváltozik a hullám teredési sebessége, hogyha felé megyünk, akkor gyorsabban, hogyha másik helyen. Még egy dolog van. Hát mi a hullám? A hullám az, hogy egy zavar tovább terjed egy közegben. Most ez a hanghullámokra igaz, megvan a közeg, akármilyen közeg, de a fénynek az mibe terjed? Hát ugye ez volt az éter, amit kerestek, Michelson is keresett. A kísérleti tapasztalat azt mutatja, hogy akármilyen sebességgel mozgok, akármilyen irányba, nem tudok a fény sebességében különbséget mutatni. Ha mozgok erre, ilyen irányba is ugyanaz lesz a fénysebessége, mint abba az irányba. Ez kísérleti tény, tapasztalat, amit
egyszerűen figyelembe kell venni. Ezt nem látátok. Hogy ezt a tapasztalatot meg lehessen magyarázni, ebből hát nagyon egyszerűen be tudna. Jó, mondom is. Azt hiszem, hogy így is el tudom mondani, hogy jó, tehát akkor elfogadjuk ezt, hogy akármilyen inercia rendszerben vagyok, tehát mit jelent, vagy itt nyugszom, vagy egyenesen egyenletes mozgás, itt megy egy vonat, és akkor azon végzik a kísérlet, egy rakétán. Itt egy asztal, egyik ember, másik ember, pont középen van egy harmadik, van egy lámpa, mondjuk, és ő megnyomja a gombot, fölvillan a lámpa, és akkor a fényhullámok elérik ezt is, azt is. Mivel pont középen van, tehát egyszerre fogják látni, hogy fölgyulladt a lámpa. Ha ezt a kísérletét én nézem innen, hogy ez történik egy ilyen gyorsan száguldó vasúti kocsiban, én innen, az én rendszeremből nézve, mit látok? Hát az, hogy fölgyulladt a lámpa, ez az illető elébe szalad, az pedig előre megy tőle, tehát nem egyszerre látják meg a fényfelvillanást. Ugyanazt a jelenséget innen nézve, vagy onnan nézve, másként értékelem. Tehát ez a feloldása Einsteinnél, hogy akkor a rendszernek, saját rendszernek van ideje, a rendszer együtt viszi magával az időt is. Tehát nem külön tér, meg külön idő, hanem téridő. És akkor a téridő egy pontja, az nem három adat, hanem négy adat, az, hogy itt és most. Tehát egy időadat is kell hozzá. Aztán, vagy hogy kell áttérni egyik rendszerre a másik rendszerbe, az a Lorentz transzformáció és egyebek. És akkor lehet találni olyan mennyiséget, hogy mennyi idő telt el két pillanat között, két téridőbeli két pont között. Hát ez a, ugye az IFOS-nak nevezett valami. Ezt úgy lehet valahogy, tehát ez a mennyiség, ez invariáns. Akár innen nézem, akár onnan nézem, a különbség az ugyanaz. Na most ezt úgy lehet szemléltetni, mint hogy fölveszem a koordinátákat, és hogyha elfordítom a koordinátrendszert, mások lesznek külön-külön a XY, Z, meg a akármi, de a távolságot az nem befolyásolja, hogy most ilyen vagy olyan koordinátrendszerben nézem. Tehát ennyi, tehát az rendszer magával viszi az idejét, és tehát azok az ikrek sose voltak együtt. Hogyha együtt voltak, akkor fel kellett gyorsítani őket, és akkor már nem jön az egész. Tehát innen jön a paradoxon. Zolinak a kérdése továbbá, hát ugye azt mondja, hogy a görbült téridő, tehát az, hogy az idő se úgy múlik, minél erősebb gravitációs térben vagyok, annál lassabban múlik az idő. Tehát a térnek a sajátja ugyanúgy, mint a speciális relativitás elméletben, csak itt most befolyásoltuk a teret egy gravitációs valamivel, tömeggel. Megértem most, hogy az a probléma, hogy én innét nézek valamit. Igen. Tehát itt vagyok, és nézem, jönnek hozzám az adatok a földszintről, meg a századik emeletről, és a századik emeleten, ugye, ha jól tudom, gyorsabban mennek az órák. Gyorsabban. Azért, mert közelebb, vagy távolabb igen. van. Igen. Na, tehát ez a kérdés. Sőt, hát ugye igen. a műholdak szinkronizálásnál, ha jól tudom, mind a kettőt a relativisztikus effektusok, hatását is mind a figyelemmel, meg a hívjákot is. Tehát ha ezt nem vennénk figyelembe, akkor naponta 10 kilométerre tolódnánk el. És melyik a nagyobb hatás? A gravitációs. A gravitációs. Ja, háromszor akkora. Jó, na most ugyanez a... Végül is az érdekel, hogy ugye megadnak adatokat, hogy mi történt az ősrobbanás követő 10-30.
másodpercben. Innét nézzük. Ugye, ahogy mondtad az elején, tulajdonképpen csak úgy tudjuk, hogy van itt egy periódikus dolog, meg ott, azokat összenézzük, és akkor meg hátradőlünk, hogy rendben van. Na de ugye ott nem lehet semmi olyasmi. Akkor hogy értsük azt, hogy ott van egy óriási gravitáció, tehát egyszerűen fölfoghatatlan gravitáció, tehát ott lassabban kellene, hogy menjen. Tehát energiasűrűség igazából. Rendben van, de hogy hívják? Ja. Tehát akkor az az egy másodperc, meg ott mit tudom, az inflációs időszakban, hogy hívják, az az egy másodperc, vagy az az egy százmilliómod másodperc, az ugyanaz, mint amit itt mérünk. Tehát ki minek éli meg? Tehát, de hát ha én nézzük. Én azt lassabbnak látom az ő óráját menni, ugye? Mert erősebb térben van. De ő csak a saját maga idejével tud foglalkozni. Ezt én megértem, de hát nyilván innét nézem. Erre irányul a kérdésem, hogy ez akkor, amikor megadják ezeket az adatokat, akkor figyelembe veszik fogalmam ezt. Fogalmam nincs. Ahhoz irányult a kérdésem, hogy ott figyelembe veszik el, hogy ott lassabban megy. Bizonyára. A fekete lyukba meg itt, tehát hogy figyelembe veszik ezt. Biztos figyelembe veszik, de konkrét számításokat nem. Nem ismerek. Nyirati akarod. De csak a saját gondolatomat mondom, az szerintem az ottani 30 másodpercről van szó, tekintettel arra, hogy a mostani 30 másodperc akkor még nem is volt. Tehát az, hogy ott az a folyamat azon a helyen mennyi ideig zajlik le, az körülbelül ugyanaz, mint hogyha azt mondom, hogy megetetek egy egeret, és mennyi idő alatt emészti meg. Az az én időm, vagy az ő ideje, az most nem látszik különbözőnek, de az az egérhez van viszonyítva az az idő, és ott is arról volt szó, hogy valamilyen folyamatot lezajlott, arról meg nem is beszélve, hogy mint most. Érdekes dolog jön ki, mert ugye azt mondjuk, hogy a cirkulatítás. Hát az ősrobbanáskor. Igaz? Ez azt jelenti, hogy olyan óriási a sűrűség, hogy az idő az annyira megnyúlik, hogy akkor lehet, hogy mégis végtelen, hogy hívják az idő, végtelen a világegyetem. Nem? Időben. Időben, ja. Persze. De nem tudom. Csak agyalok rajta, és nem tudom, hogy mi van. A következő lényeg. Ez az. Nem ősrobbantás volt. Igen. Gratulálok az előadáshoz. Én is szeretnék kérdezni valamit, mert engem is foglalkoztat ez, hogy most az eltérő gravitációs terekben hogyan alakul az idő. De most egy picit viccesre próbálom venni a figurát, hogyha valamilyen fekete lyukba valamilyen órát beengednél. Tegyük fel, hogy volna lehetőségünk detektálni az azon mutatott időt. Akkor legszívesebben fizikusként milyen típusú órát engednél be egy fekete lyukba? Jó. Tehát azt, mivel a ugye, folyamatok lelassulni látszanak, tehát ha én beleugrok, most csak úgy mondjuk, hogy akkor én kész, vége. De hogyha aki kívülről nézi ezt az egészet, ez lelassulni látszik, és nem látja azt, hogy valaki beleesett. Mert egyre lassabban és lassabban látja múlni azt az időt.
Na most akkor milyen óra? Hát az Olinnál jobbat nem tudok kitalálni. A fekete lyuk esemény horizontjának közelében olyan nagy már a gravitációs gradiens, hogy erre mondják a spagettifikáció, tehát széthúzza, szétszakítja az óra, tehát akármilyen órát teszek bele, de mondjuk ilyen gyertyaórát, mert akkor hosszabb lesz a gyertya, és akkor tovább tud égni. Mindegy. Adom. De a problémáknak a kezelése, ez a matematikai kezelés, ez meglehetősen kérdéses, hogy eddig is hogyan használható. Én emlékszem egy Amerikában élő mérnök hazánk fiának az aggodalmára, amikor kifejtette, hogy ugye, mi modellek alapján számolunk mindent, kivétel nélkül. A modell sose tökéletes, és olyanokat lehet matematikai műveletekkel elvégezni, aminek közvetlen megfelelője fizikailag nincsen, és az az érdekes, hogy kijön eredmény, az utána esetleg mégis találkozik a valósággal. Senki nem tudja, hogy miért. Tehát ugye a második derivátig tudjuk, hogy gyorsulás, utána, hogy mik vannak, nincsenek fizikai megfelelő fogalmaink, és ugrások vannak az eredményekbe, és némelyiknek van fizikai realitása, némelyiknek nincsen. Na most, aki méréstechnikával foglalkozott, meg hibaszámítással, az is tudja, hogy amikor különbségeket képez, akkor a hibák marhára megjönnek, valahányszor egy arány kell. Gyakorlatilag, ahogy a pontosságot növeljük, úgy fogalmatosan a hiba miatt értelmét veszti az illető fogalom. Hát ugye differenciál számítást, aki tanulta, amikor a végtelen sorozatokkal foglalkozik, stb., azoknak nincsen fizikai megfelelője. Nem lehet mérni se. Tehát most nem tudom, mi a legkisebb fizikai mennyiség, amit távolságban mondjuk, amit meg lehet realizálni lehet. De nem lehet mérni. Én valamikor azt is ilyen eszmefuttatásra felvetettem, hogy a Planck-féle hatáskvantum nem véletlenül van, és hogy a kvantálás, ott is minden bizonnyal arról van szó, hogy azoknak a mértéke, amik ebben az elektromágneses költséghatásban néznek, ott már a mérés elveszi az értelmét. Tehát ugye a klasszikus mérésnél mindig hasonlítunk valamit, és amikor közelebb akarunk menni, akkor iterálunk. Igen ám, de valóságban nem lehet iterálni, mert nem olyan folytonos az a vonalzó, nincsen, nem lehet iterálni. Tehát, és ez az jön ki a kvantum jelenségbe. Tehát definiálnak ilyet. Én most a napokban olvastam egy hírt arról, hogy a harmadik ilyen gravitációs hullámdetektor épül valahol Észak-Olaszországba, 3 kilométeres vákumba haladó lézerkarokkal, és az az érzékenység, amit ki tud mutatni, távolságban megadva, egy atom átmérőjének egyezved része. Ezt olvastam, nem téveztem el. Elképesztő dolog. Na. Csak ennyit, hogy most mi észlelhető. Hát az úgy van, hogy amit mérni akarunk, 1 méter távolságon
az atommag, tehát a proton átmérőjének a ezred vagy tízezred része, de éppen ezért sok-sok kilométeren, nem tudom én hány százszor veretik még a tükröt, és megsokszorozzák azt a 3 kilométert is. Tehát több száz kilométerre, hogy mégis mérhető legyen a... Tehát nem azt a picit mérik, hanem ennek a megsokszorozása. Hogy kérdezték, mi az, hogy... Tehát a gravitációs hullámnál olyan a tértorzulás, annyit változik a két tükör között a távolság, hogy a proton átmérőjének a tizeded része. Hullám. Csak ezt a távolságot föl sokszor... Ja, jó. Interferencia. Interferencia. Lézer interferencia. Meg közben egy ilyen Fabry-Perot. Több kilométeres Fabry-Perot. Na, hát... És még egy utolsó lehetőség, hogy valaki először még hozzászóljon. Licit, hol a kalapács? Sok nagyon jó hozzászólás volt, úgyhogy nagyon örülök neki. És akkor még hadd mondjam el azt, hogy a másik előadásról az ott ugye a Balai Géza Szabad Egyetemnek a következő előadása, az pedig jövő szerdán lesz este 6-kor a Budai út 45K épületében, és hát az itt jelenlevő Orosz Tamás fog tartani előadást az SAP-val kapcsolatos érdekes dolgokról. Tehát ez egy informatika felhasználás jellegű előadás lesz. Hogyha nincs, most azért is beszéltem, egyrészt, hogy ezt híveszteljem, másrészt pedig azért, hogy közben még valaki megszólalhasson, de ha nem, akkor szerintem köszönjük meg Gyurinak még egy tapsal a